Sziasztok! Milyen bemutatás volt? Mindegy. Itt van Szára. Sziasztok, gyerekek! Na, akartam mondani dolgot nektek, hogy én egy nagyon nagy lószart hülye köcsög vagyok. Holnap után lesz a szülinapom. Fogom filmezni, akkor lesz a szülinapom. És konfetti! Konfetti. És szektorta Ronaldo Vali, mindenféle ajándék. Ha még fog jönni valaki. Igen, de ez muszáj eltűnjön innen a kiütés. Nem látjátok el, de tök kiütéssel. Hátra eltűnk holnap. Hátra! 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 Holy shit! Ne! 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 Holy shit! Akkor kicsit youtubozok. Ja, a gyerekeknek kicsit youtubozok. Néznek is. Ratatata, ratatata. Szekisztára, pakoló. Hogy kellett? Laktam ma. Meg nem tudom ezt a hiszálom, hogy is úgyis, de most nem azt keresem. Itt van, ez! Ez úgy ima. Ezt egy jó, ezt nem értezek szerintem. You look the part. Please, menjen már visszaállom úgyis. Tessék forogni, hajladozni, míg meg fog hajnalodni, és aztán jöhet a nagy lemur. Szerintem teszek egy Te vagy a csúcs, igazi atommaki, magadat a kedve, még csak téged, te vagy a csúcs. Igazi atommaki, magadat a kedve, még csak téged vagyok. Tudom a tutit, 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 vagyok. Tudom a tutit, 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 vagyok. Mi? Nyomdozt is, neked meg a popodat, te rújkast is, mert a show. Még? Nyomdozt is, akit teszed a cicsidet, a fantast is, mert a dánc. Még? Nyomdozt is, neked meg a popodat, te rújkast is, mert a show. Riszálom úgyis, riszálom úgyis, riszálom úgyis, riszálod. Riszálom úgyis, riszálom úgyis, riszálom úgyis, riszálod. Five. Nem értem megint. Te vagy a csúcs, igazi atommaki, magadat a kedve, még csak csípjed, apja vagy a csúcs, igazi atommaki, magadat a kedve, még csak csípjed, apja ne barna, nagyon tetszel nekem, baba, haja barna, nagyon tetszel nekem, baba, engem a karma, nagyon tetszel nekem, baba, ne hozz zavarba, nagyon tetszel nekem, baba, ugye nem fáradsz még, az útnak is, az nem van ideket, ha itt laksz is,
Dicsérhet is, de szíthatsz is. Ilyenkor már homályos a szindax is. Ugye nem fáradsz még az úrtax is. Hazaviszem mindenképp, ha itt laksz is. Dicsérhet is, de szíthatsz is. Ilyenkor már homályos a szindax is. Wap. Wap. A nyuszika vett magának egy új zenélő WC-t, ami mindenféle dallamot tud játszani. Egyik nap oda jön hozzá a farkas. Te nyuszika, kipróbálhatom az új WC-t? Persze, milyen zenét tegyek fel? Valami lassút. Oké. Ez nagyon jó lesz. Megígérem, basz. És kint van a YouTube-on. Az ennyi, az én videóm. Minecraft őszintén már kinyírom a szem. Benézte a videón. Nyuszi! Te farkas! Mondjad, hogy 33. 33? 33. Nyalod a seggem télen-nyáron. Hogy tűnök? Hogy tűnök? Te farkas! Mondjad már, hogy 66. 66. Szád a seggemre pattanhat. Te nyúl! Mondjad, hogy 49. 49. A kurva anyádat. Shit! Nem. Ez. Nem. Nyúl! Te nyúl! Mondjad, hogy 49. Neked? 49. A kurva anyádat. Jajtja meg! Azért tudom. Teszek egy jobbat. Mert szétrögik magukat. Nem. Na, az meg most. Tudom ezt a játékot. Ez egy játék mondjuk. Descoperă întreaga aventură Ursus Untold. Take to go to the city because I'm not from Sweden. Train to where? Yeah, Nem, just nem to szabad the city. rögni ebbe a játékba. Do you know which? Did you touch my ass? No, I'm just You did touch my ass. No, Holy shit! I love it. Ez nem vicces. He's gonna jump at me. De nem, be fogok nem rögni. Holy shit! Sex! sorry. Sexy Didn't mean to interrupt the makeout session. Ez a játékpok. Oh shit! Bekapcsolt. Ezen szoktam Now, gondolni. I present to you Fú, Cactus ne Body nézzétek! Slam. Csináltuk be a szemeteket. Ez nem rossz lesz. Ezt ne csináljátok az életekben. Gyerekek. Help me now. Hozzá nektek. Now. 67. Lóvér. Holy shit!
Mindjárt vége ezt a videónak, úgyhogy sorry. Oh! Ai, meu Deus! Ez van! Jaj, már kikapott. Nem, már kikapott, én most nem fogok tudni nyerni, hogy nem kacagok. Te röghetsz, szerintem kacagok meg. Te már akármelyik röghetsz. Nem akarok többet csinálni arra. Te már